könnyebb volt, mint amire számítottak, ezt mondta a Híradónak az érettségizők többsége. Csak nem 74 ezeren vizsgáztak ma magyar nyelv és irodalomból, mint egy 1200 iskolában. József Attila, Kosztolányi Dezső és Radnóti Miklós, az ő műveik is a feladatok között voltak, sőt, idén újdonság is várta a vizsgázókat, gyakorlati szövegalkotás is volt. A tesztsorokat, mint mindig, most is titkosan állították össze, a csomagokat pedig csak reggel vitték át az iskolába, holnap pedig már a matematika következik. Gondosan becsomagolt, ragasztóval lezárt dobozok sorakoztak hajnalban a pécsi kormányhivatalban. Pontban 6 órától vehették át az iskolaigazgatók a magyar nyelv és irodalom érettségi vizsgalapjait. Simon Péter. Közben már gyülekeztek az érettségizők a Ciszterciren Nagy Lajos gimnáziumnak az udvarán. A diákok egy gyors névsorolvasás után már mehettek is a tantermekbe. Az asztalokon szőlőcukor, csokoládé és üdítők sorakoztak. Még az utolsó percekben is találgattak a diákok, hogy vajon mi lesz a feladatuk. Novellaelemzést akarok, mert az megy, és kicsit izgulok csak. Lesz, amilyen lesz szerintem. Zárt tasakban találjuk az érettségi vizsgatételeit. Ez pedig már Nyíregyháza és a Kölcsey Ferenc gimnázium. A tanároknak egy gyors értekezletet is tartottak a szabályokról. A diákok pedig már készültek a megmérettetésre. Egyesével tették ki a tanári asztalra mobiltelefonjukat. Szeretettel köszöntelek benneteket, kedves 12. ások itt a magyar nyelv és irodalom érettségi vizsgán. Kitartást kívánok a feladatokhoz. Még a vizsga előtt néhány perccel is azt beszélték a diákok, hogy vajon mi lesz a feladatsorban. Főként aranyra, Zrínyire, esetleg ugye arany emlékében van, úgyhogy főként mindenki erre koncentrált. Akkor kezdesz dolgozni, ha az utolsó ember is megkapta. A feladatlapokat pontosan 8 órakor nyithatták ki a diákok. Középszinten országszerte mintegy 1200 iskolában csaknem 74 ezeren adtak számot tudásukról magyar nyelv és irodalomból. A diákoknak 4 órájuk volt a vizsgára. Szövegértési feladatként egy Petőfi Sándorral készült interjú alapján kellett kérdésekre válaszolniuk a diákoknak. Idén újdonságként pedig gyakorlati szövegalkotás is bekerült a vizsgafeladatok közé. Itt választhattak. Egy doktori értekezésből kaptak egy rövid részletet, amit vagy megcáfolhattak, vagy megerősíthettek, vagy pedig egy motivációs levelet írhattak egy állásinterjúra. Ezután pedig jött a feladatsor második része. Elemezhették Kosztolányi Dezső Boldogság című novelláját, vagy pedig összehasonlíthatták Radnóti Miklóstól a Nem tudhatom című művét, József Attila Elégia című versével. Az érettségizők egészen délig írhatták a feladatlapjaikat. A diákok közül többen is megkönnyebbülten és mosolyogva jöttek ki a tantermekből. Elég jó lett. A szövegértés az nagyon ment, meg a gyakorlati szövegtípus is. Novellaelemzésre valahogy másra számítottam, mert ugye aranyemlékév van. Hasonló érzésekkel távoztak a diákok a budapesti Árpád gimnáziumból is a vizsga után. Szerintem főleg az első rész jól sikerült, a második rész az kicsit nehezebb volt, én egy novella elemzést választottam, de úgy gondolom azt is sikerült a tudásom legjobb szerint megoldani. A gimnázium igazgatóhelyettese azt mondta, hivatalosan június 6-án nézhetik meg majd a kijavított feladatsorokat a diákok. 2-3 hétbe telik körülbelül kijavítani a dolgozatokat, a javítási útmutatók már 24 órán belül fent lesznek az oktatási hivatal honlapján, és hivatalosan pedig június 6-án van egy olyan nap, amikor mindenki megtekintheti a dolgozatát. Kedden országszerte a matematika írásbelikkel folytatódik az idei érettségi. Mi pedig folytatjuk még a témát, élőben kapcsolunk Pécsre, a Ciszterci Rend Pécsi Nagy Lajos gimnáziumába. Ott van ugyanis Somosné Molnár Katalin magyar tanár. Jó estét kívánok! Önöknél hogyan zajlott az érettségi? Milyen visszajelzések érkeztek a diákoktól? Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm a nézőket is. Én is beszéltem a diákjaimmal, és vegyes véleményeket hallottam az érettségi nehézségével kapcsolatban. A diákjaim egy része azt mondta, hogy a szövegértési feladatsorra és az érvelésre, valamint a gyakorlati szöveg megalkotására kevésnek találták a 90 percet, és maga a szövegértési feladat olyan kérdéseket tartalmazott, amelyekre kifejtős választ kellett adni, és ez bizony elvitte az időt. Valamint, ha a diákok igényesen akarták megoldani az érvelést vagy a gyakorlati szövegműfaj megalkotását, ahhoz is időre lett volna szükségük. Ezt mondták ugye a diákok, de ön tanárként hogyan látja a mai érettségítételeket? Nagyjából olyan feladatok és témakörök voltak, amire számítottak? Nem.
egészen más típusú feladatokra számítottunk, mind a szövegértésben, mind a műértelmezésben. A mintafeladatok köznapi szöveget hoztak, 4 ilyen mintafeladattal lehetett találkozni az év során, és mi ezeket megnéztük, végig oldották, tehát megoldották a gyerekek a szövegértést és a hozzátartozó érvelő feladatot is. És az idén pedig a szövegértéshez irodalmi témájú szöveget kaptak. Természetesen maga a szöveg nem volt nehéz, de amint mondtam, a megoldáshoz idő kellett volna. A műértelmezéshez pedig az eddigi gyakorlattól eltérően, amely során általában kortárs szövegeket kaptak a diákok, mind novella, mind vers kapcsán. Az idén találkozhattak József Attila, illetve Radnóti Miklós egy-egy versével, ezt kellett összehasonlítaniuk, és az eddigi gyakorlattal ellentétben inkább úgy gondolom, hogy ez a feladat a tanultakat, a megismert anyagot kérte számon a diákoktól. Egyébként még tüzetesen nem néztem meg a feladatokat, erre majd holnaptól kerül sor. Somosné Molnár Katalinnak Pécsről nagyon szépen köszönjük.